A mai alkalomra egy előadással készültek itt a hölgyek és urak. Szeretném bemutatni, hogy kik azok, akik nektek most egy bemutatót tartanak. Szeretettel köszöntjük itt nálunk a helyi rendőrös vezető Balázs Rádot. Köszöntjük a csendőrségtől Herman és Benedescu urat. És köszönjük Enciu Edith asszony és asszony, akik eljöttek hozzánk, hogy ezt a bemutatót megtartsák. Miről is van szó a mai napon? Ti 5.-8-osok már nagyjából meg tudjátok határozni, hogy mik azok a fogalmak, hogy pedofilia, gyermekmolesztálás, bántalmazás, mert ilyen témákról lesz most szó. Tudja mindegyikőtök, hogy vannak olyan emberek, olyan beteg emberek, fejre beteg emberek, akik ilyesmivel foglalkoznak, hogy kiskorúakkal erőszakot tesznek. Megverik őket, stb. Majd ők el fogják mondani. A lényege ennek a dolognak, amikor egy néhány kisfilmet is fogtok látni, konkrétan 4-et, az, hogy tudjátok, hogy mi ez, és hogy tudjátok kezelni. Mit tegyetek akkor, hogyha veletek valamikor már ilyen történik, valaki ilyet szeretne veletek tenni. Hová forduljatok, kihez tudjatok telefonálni, mert van segítség. Ha valami ilyesmi történik, és a szüleitek, nagyszüleitek nincsenek a közelben. Igen? Erről szól ez a felvilágosító előadás. Telefonszámokat fogtok megtudni, címeket fogtok megtudni, ahova ilyen esetben lehet fordulni. A kisfilmek azok román nyelven zajlanak. Valamit fogtok hallani, mások is románul, de mindent a hölgy le fog nektek fordítani. Kérlek benneteket egy órácskányit türelemmel figyeljétek és hallgassátok meg. Jó? Mulțumim în special doamnei Edith, colegilor de la jandarmerie și domnului director. Köszönjük szépen a igazgatóunknak, még minden napjában. Subiectul un pic e cam tabu încă la noi. Ez a téma, ez egy picit tabu, mivel mi nálunk nagyon beszélünk róla. Chiar dacă totuși simțiți ceva, aveți pe domnul director, pe doamna dirigintă sau profesoară sau părinți. De hogyha mégis megtörténik veletek ilyesmi, itt van az igazgató, itt vannak a tanárok, care pot fi sesizați sau direct la noi. akinek szólhatok, ha ilyesmi megtörténik, vagy hogyha nem, egyenesen a rendőrséghez Pentru fordulnak. că majoritatea mă știu. Többnyire ismeritek a De mulți ani de rendőrséget. zile. Mai mult o să vă explice doamna Edith și prin És filmuleț. nehezen meg rámarad. A filmet. Köszönjük szépen, mulțumim! Szeretnék bemutatni nektek, és hogy miért van itt mindenki most, miért van itt a rendőr, miért van itt a csendőr, miért vagyok én itt. Mint ahogy láttátok, és majd el fogom mesélni nektek, ez a projekt úgy jött létre, hogy én segítsek rajtatok, mert remélem, hogy idővel majd ti tovább fogjátok vinni ezt a projektet, és tovább fogtok szólni más gyerekeknek is. Amikor felnőttek lesztek, ti is kitaláltok egy jobbat. Mivel most segítsetek a korontokbeli gyerekeken, és hogy meséljétek el nektek, hogy muszáj beszélni róla. A kollégám majd el fogja mondani nektek románul, hogy hogyan lehet, mit tegyetek majd, hogyha véletlenül egy ilyen esetben lesztek, jó? Herman Ioan. Bună ziua! Numesc Herman, sunt sublocotenent de cadrul Inspectoratul Județean de Satul Mare, în cadrul compartimentului prevenire și combaterea faptelor antisociale. Ők a csendőröknek azt kell tudjátok, hogy több ilyen projektjük van, amivel megpróbálják megelőzni minden rosszat, ami történik. Úgy az iskolákban, úgy az utcákon. Mikor majd látok egy egyenruhát, nem kell tőlük félni, hanem higgyétek el nekem, hogyha szóltok nekiek, akkor biztos segíteni fognak nektek. Ne bucurăm de prezența noastră aici, mulțumim invitației, ne bucurăm că facem parte din acest proiect. Örülünk, hogy itt lehetünk, és örülünk, hogy ennek a projektnek tagjai lehetünk. După cum vedeți, nu este o problemă chiar
de lăsat de înrevedere, atâta timp cât suntem reprezentați jandarmeriei, în poliție și a altor instituții care, din păcate, azi nu au putut să fie prezente aici. Mivel láthassák, hogy nem egy kicsit problémáról van szó, vagy egy tagadható témáról, ami nem létezik, mivel itt vagyunk mi és képviseljük a legfontosabb tagósági köröket a megyében. Prin asta vrem să vă demonstrăm de sprijinul care vi-l acordăm, de protecția în această problemă care vi se prezintă astăzi aici, sprijin acordat de către jandar și poliție. Ebben azt szeretném mutatni, hogy ténylegesen segíteni akarunk nektek, és nem akarunk nálunk, hanem mellettetek állunk minden problémában. Și legat de subiectul pe care o să vi se prezinte astăzi, És a témával kapcsolatban, amit már mondjuk. vă rog să aveți o mare încredere și să nu aveți frică dacă vi se întâmplă ceva, un abuz legat de Hogyha subiectul véletlenül acesta. veletek, majd fogjátok látni a filmeken, hogyha véletlenül veletek előfordul valamilyen nemi erőszak, vagy másfajta erőszak, ne féljetek, Apelați serviciul de urgență 112 hívjátok fel bátran az 112-t, sau, dacă nu aveți la îndemână un telefon, hogyha mergeți nincs telefonotok, la cel mai apropiat, știu, părinte sau profesor, în cine aveți szóljatok annak, încredere, akiben megbíztok a legjobban, édesanyátoknak, szüleiteknek, hogyha nem tudtok nekiek szólni, mert gyakran előfordul, hogy a bántalmazó a családból van, akkor szóljatok egy barátnak, egy tanárnak, akiben megbíztok. și fără nicio problemă și frică, să știți că problema o să ajungă și trebuie să ajungă la urechile noastre sau cel mai apropiat post de poliție aici din zonă sau jandar. Tudjátok, hogy ez a probléma nem fog, szóval, hogyha szóltok egy szülőnek, vagy egy tanárnak, vagy egy rendőrnek, vagy egy csendőrnek, így is úgy is hozzájuk fog kerülni, mivel nem fogják letagadni azt a nagyobban, hogy szóltatok nekiek. Hogyha letagadják, akkor ők is ugyanolyan bűnösök, mint azok, akik megerőszakolt, vagy nem erőszakot használt ellen. Astfel încât să se poată lua măsurile legale împotriva celor care abuzează sau încearcă să abuzeze de voi. Azért, hogy törvényesen tudjunk eljárni az ilyen esetekben. Ca și moduri de, câteva moduri, că ar fi multe moduri de a vă apăra în situația asta. Egy pár módszer szeretnék elmesélni nektek, hogy hogyan tudnátok ellenállni egy ilyen erőszaknak, hogy hogyan cselekedjetek. V-aș sugera în primul și în primul rând să nu aveți încredere nici într-un străin, Nem indiferent ce bízzatok vă meg oferă. semmi idegenben, bármilyen idegen, akármit ígér, vagy akármit ajánl, ne fogadjátok el, és ne bízzatok meg benne. Atâta timp cât vă oferă ceva fără să vă cunoască, este clar că scopurile sale sunt altele decât, poate să vă dea o bomboană sau o ciocolată, să vă ceară să mergeți cu el undeva, din start ați refuzat. Nu-l cunoașteți, ați Természetesen, refuzat. hogyha egy idegen ajánl nektek valamit, akkor már bennetek, mivel nagyobbak vagytok, megfordulhat az a kérdés, és biztos vagyok benne, megfordul, hogy vajon miért ad nekem valamit, ugye ingyen senki nem ad semmit. Biztos, hogy valami célt el akar érni, és az nem biztos, hogy nektek jó. Úgyhogy inkább mondjatok ennek. Și pentru că sunteți mici, forță fizică de a vă apăra nu aveți, Mivel kisebbek vagytok, nincsen hozzá elég energiátok, ugye, hogy szembeszálljatok egy idősebbel, aki termetted, és aveți posibilitatea, în cazul în care sunteți abuzați, să țipați, să vă audă cineva, să vă apărați, oricum puteți să scăpați. viszont amit tudtok csinálni, ugye, az biztos vagyok benne, hogy jó hangosok vagytok, jó hangosan tudtok kiabálni, ugye, azt fel tudjátok használni, ez egy nagyon jó módszer, ugye, mert ő megijedhet, és a második dolog az, hogy valaki meghallgassa a segélykéréseteket. Ar fi multe de discutat. Pe scurt v-am prezentat câteva probleme. O las și pe colega inițiatoare de proiect să vă prezinte. Vă mulțumesc mult și sper să aveți încredere în continuare și să aveți în noi și să apelați în cazul în care este nevoie. Să nu fie nevoie asta. Röviden ennyi volt, csak el akartam mondani nektek, hogy itt vagyunk mellettetek, és hogy bármikor van valamilyen problémátok, akkor forduljatok nyugodtan hozzánk, hogy a lehetőséghez. Köszönöm szépen! Most mutatkozom be egy kicsit. Az én nevem Encső Edith, a legjobb barátnőmmel Andi Demeterrel szembesültünk egy olyan problémával tavaly októberben, ami minket meghatott. Egy 10 éves kislányt, akit úgy hívnak, hogy Vivi, szakmár németiben, egy férfi megerőszakolt, aztán megölt és bedobott egy tóba. Rá egy pár hétre megalapítottunk egy Facebook lapot. Hányatoknak van Facebook lapja?
Jó, nekem is van, és várom, hogy jelentkezzetek. Csináltuk egy olyan Facebook lapot, aminek az a címe, hogy Stop pedofiliei in Satu Mare, már mint magyarra lefordítva gondolom, hogy értitek, hogy Stop a pedofiliának szakmár németivel. És arra a Facebook lapra még egy hét alatt se jött egy üzenet egy családtól, akinek a 8 éves kisfiát bántalmazta a szomszéd. Nemi erőszakot használt egy 8 éves kisfiú ellen. Egyre több ilyen dolgok történtek a megyében, a tavaly összesen 41 gyermeket molesztáltak, szexuálisan bántalmaztak. Az a probléma, 80%-ban ismerték a tettest, szóval vagy édesapa volt, vagy valaki a családban, vagy sajnos még egy tanár is volt köztük. Ezért Andival tetten elhatároztuk azt, hogy megteszünk mindent, és minden hatóságot mellénk toborozunk, annak az érdekében, hogy ma itt előttetek állhassunk, és elmondjunk egy pár olyan dolgot, amiről lehet, hogy otthon nem beszéltek, mert ugye szégyeljük magunkat, vagy nem tudjuk mint szülő megközelíteni a problémát, és akkor eldöntöttük azt, hogy eljövünk hozzátok mi. Majd később majd a tanárok is el fogják ugyanezt mondani nektek, de ma eljöttünk többen, hogy lássátok, hogy ténylegesen mindenki mellettetek áll. Hol hibázott a gyerek? Aki tudja, azt emelje fel a kezét. Mondja. Beszállt az autóból. Szerintetek ki a vétkes az apró filmben? A gyermek, vagy az, aki elkövette a rossz dolgot? Az elkövette, arra nagyon odafigyeljetek. Ők nagyobbak. Furfangos az eszük. Mindent elkövetnek arra, hogy titeket rászedjenek arra, hogy beüljetek az autóba. De ti tudjátok, mert elmondta úgy a rendőr, úgy a csendőr. Nem ülünk idegenek autójába. Nem fogadunk el semmiféle ajándékot, ugye? Tudjuk, hogy milyen jól jönne, tegyük fel egy 100-as, nem mindenki azt mondja, már egyenesen elmennék. Én focilabdát vennék, na mindegy, az én vagyok. Ugye, megvennénk egyenesen egy focilabdát, a csajok vennénk magunknak egy szuper ruhát, vagy a gyerekek, ugye? Vagy hogyha adnak egy telefont. Nem fogadott el, senki nem ad semmit ingyen manapság. És ezt a tanárok is megmondhatják, semmi nem jön ingyen. Mindenért fizetni kell. Dragi copii, cu ajutorul acestor două păpuși, urmează să vă povestim despre atingeri. Atingerile sunt de două feluri, atingeri permise sau bune și atingeri nepermise sau rele. Atingerile permise sunt prinsul de mână, salutul, mângâiatul pe creștet sau chihotul. Atingerile rele sau nepermise sunt lovitul, bruscarea, atingerea zonelor delicate. După cum observați, există deosebiri între o fetiță și un băiețel. Zonele delicate diferă de la fetiță la băiețel. Zonele delicate la fetițe sunt aici,
aici și aici. Zone delicate la băieți sunt aici, aici și aici. Aceste zone delicate pot să fie atinse de către 1. Părinții voștri în momentul în care vă ajută să faceți baie, să vă îmbrăcați. Și 2. Cadrele medicale, doctori și asistenți. Dacă cineva încearcă sau a încercat deja să vă atingă în mod urât în zonele delicate, spuneți imediat părinților, doamnelor educatoare sau învățătoare, profesorilor. Știm că unora vă este frică sau poate vă este rușine, dar nu uitați, este corpul vostru și aveți dreptul să refuzați atingerile rele și nepermise. A különbségek a női szerv között, meg a férfi szerv között, ugye? Vannak olyan helyek, ahová normálisan szüleitek, de ti már nagyobb vagytok, ugye? Szüleitek akkor nyúlhatnak, amikor segítenek, tegyük fel fürödni, vagy öltöztetni, de nálatok még az sem kerülhet sorba. Ugyanazokat a helyeket megérintheti az orvos, mikor elmész és megvizsgál, ugye, vagy az asszisztens. Bárki már, és több senki. Nem szabad nem szabad senki megfogja neked a melledet, nincs semmi közel hozzá a te tested, és te tudod megszabályozni azt, hogy ki érhet hozzá és ki nem. Hogyha véletlenül mégis valaki megérint azokon a helyeken, amiket bemutatott Andi meg Erhard, akkor szóltok. Azon percen, mert hogyha ma megfogta mellett, tegyük be, holnap lehet több mindent csinálni, és ugyanez vonatkozik a fiúkra is. Ne gondoljátok azt, hogy az ilyen szexuálisan molesztáló emberek azok csak idősek. Nem, azok lehetnek veletek egykorúak, vagy lehetnek egy kicsivel nagyobbak, mint ti. Előfordult az is, hogy egy iskolában egy 4 éves gyereket molesztált egy 4 gyereket molesztált egy 8-os kisfiú. Úgyhogy oda kell figyelni az ilyesmire, jó? A ti testetek, és ti magatok tudjátok megszabni azt, hogy ki érhet hozzá és ki nem. De mivel ti már nagyobbak vagytok, szerintem senkinek semmi joga hozzá, hogy titeket azokon a helyeken megfogjon, hogy rosszat csinálnak nektek ott. Jó? Kérdések? Biztos? Megértettétek a kis, amit bemutattam a kisfilmet? Köszönöm. Na most lesz egy olyan, kezdjük azzal, hogy amikor bántalmaznak egy gyermeket, ugye szexuálisan molesztálnak, sajnos a kutatások felmutatták azt, hogy 80%-a a gyerekeknek ismerték az illetőt. Csak a kutatások mutatták be nekünk azt, hogy 90%-a férfi a bántalmazó, de sajnos van 10%-a még nő. Mit jelent az, hogy pedofil? Pedofil az egy olyan személy, ugyanúgy lehet nő, mint férfi, aki szenved a pedofiliától. A pedofilia az egy betegség. Az egy olyan betegség, hogy annak a személynek hajlamai vannak, és csak akkor érzi jól magát, hogyha megérint egy gyermeket. Ugye? Egy kiskorú. Mi nálunk a kiskorú Romániában törvényeink szerint 0 évtől, szóval amióta megszületel, egészen míg be nem töltöd a 18 évet, azt jelenti, hogy kiskorú. Van 4 olyan csoport, amelyeket általában jobban megfigyelik a pedofilok, és szeretik őket is becserkészni, ugye? Az elsők azok a gyerekek, akik egyedül vannak otthon, mivel szüleik el vannak menve külföldre, szóval is rá vannak bízva nényára, mamára, máshogy nevelünk, mint a saját szüleik. A második kategória azok, akiket tegyük fel, hogy el vannak várva a szüleik, és egyedül van az édesanyja gyerekkel, vagy az édesapa gyerekkel, akkor odaférkőznek be. A harmadik csoport, akiket szívesen, úgy mondjam, bántalmaznak, azok, akiknek van
többnyire ilyen problémájuk, ugye? Nem tudnak járni, nem tudnak beszélni, nem tudnak kommunikálni az olyan gyerekeket, azokat is szeret. És van még a harmadik csoport, azok a gyerekek, akiket nem figyel senki, ugye? Kiengedik őket a focipályára, anya apóton végzi a dolgát, és nem tudjuk, hogy mi van vele. Vagy elengednek titeket, tegyük fel a városba, Károlyba, és azt sem tudják, hogy veletek mi van. Normálisan 18 éves korig minden kiskorú mellett ott kéne legyen egy felnőtt, amikor valahová megy. Aztán mit jelent az, hogy gyermeket bántalmazók szexuálisan, ugye? Mire kell odafigyeljetek? Ahogy hallottam az előbb, majdnem mindenkinek van Facebookja, ugye? Mindenkinek a Facebookon biztos, hogy van több mint 100 barát. Na most, előfordul az is, amiből már jártunk több iskolában, és előfordul az is, hogy a lányokat megszólítják idegennek, és akkor azt mondják, jaj de szép, vagy jaj de gyönyörű, vagy csinálhatok belőled fotomodellt, ugye? Egy gyönyörű karriert látok elibed, de mit nem adnék azért, hogy találkozunk, meg ilyenek. Na most arra nagyon odafigyeljetek, hogy én szerintem, és most ahogy látok titeket, mindegyik nem hogy szép, hanem gyönyörű. Nektek nincs szükségetek arra, hogy egy 100 idegen mondja azt, hogy szépek vagytok, ti saját magatok kell, hogy tudjátok, hogy az utat. Amiután ezek a szövegek így lejárnak, ugye becserkésznek titeket, mert kinek nem tetszik az, hogyha dicsérjük, ugye? Mindegyikünknek tetszik. Amiután ez a szöveg lemegy, akkor elkezdik mondani, tudsz nekem mutatni egy olyan fényképet, amelyikben kicsit rövidebb a ruhád, amelyiken jobban ki van gombolva az inged, és akkor elkérdez, hogy miért, ugye? Mert kíváncsiság. Hát szeretném látni, van egy új kollekció, vagy van, találnak ők ilyen különböző szöveget. Utána oda kerül a sor, hogy addig mondja, míg, mint hogy egy kislányról is megtörtént, amíg csinál neki képeket, ugye van a webkamera ellen levetkeztette, szépen csinál neki egy pár képet, azt elküldte külföldre, és egy csomó pénzt felvett. És a szegény jányt azt meg megszégyenítették. Ilyesmit ne csináljatok. És amikor valaki kér tőletek egy baráti kérőt a Facebookon, nagyon odafigyeljetek, hogy biztos ismerem én azt a személyt, biztos szükségem van arra, hogy mindent tudjon róla. Nem adunk meg adatokat, nem mondjuk meg, hogy hívnak minket, az igaz nevünket. Nem mondjuk meg bárkinek a telefonszámunkat, és főleg egy 100 idegének sosem mondjátok el a címeteket. Mert lehet, hogy azt meglesse, amikor édesanyád, édesapád nincs otthon, vagy meglesse tégedet az iskolában, és ugyanúgy, mint a gyerekkel követ, és nem lehet tudni, hogy mi lesz ennek a vége, ugye? Aztán azt szeretném mondani nektek, hogy senki nem kötelezhet titeket arra, hogy képeket csináljon nektek, vagy oda tegyenek titeket, hogy pucérképeket nézzetek. Ugye ezeknek mivel beteg emberek a pedofilok, sok mindenre tudnak titeket kényszeríteni. Nem. Ha valaki ilyesmire kér titeket, látjátok a 3 telefonszámot, majd rajta lesz a szórólapokon is a 3 telefonszám. Itt vannak a tanárok, ugye? Itt van a rendőr, itt vannak a csendőrök. Bárkinek szóljatok, aki ilyesmire akar titeket kényszeríteni. Nem számít az, hogy családból való, nem számít az, hogy az iskolából való, nem számít az, hogy csak falubeli. Jó? Senki nem szabad nektek ilyen képeket csinálni, senki nem szabad titeket rákényszerítsen, hogy levetkezzetek. Nem muszáj megerőszakoljon, ugye? Elég az, hogyha tégedet olyan helyzetekre filmezne, ami neked az nem jó. Meg van értve? Értetétek így eddig nagyjából, amiről van szó? Kérdések? Előfordult-e valamelyik kötökkel azt, hogy ilyesmire kért valaki vagy, azt mondta, gyere meg milyen jó lapon van, milyen jó magazinon van, nézzük meg a csajokat. Vagy a fiúkat? Mondja? Egyszer valaki kért olyan képet. Mit kért? Képet. Milyen fajta képet? Ilyet, amilyet én mondtam? Igen. És hogy érezted magad? Azon elküldtek, hogy ahova csak tudtam. Elhiszem, de olyan nem esett jól? Szóltál szüleidnek? Miért? Mondom, hogy elküldtem, azután nem keresett soha. Jó, de mondjuk miért nem szóltál? Őszintén. Szerintem azért beszéljenek magad, ugye? Nehéz volt neki elmondani azt, hogy figyelj ide, ez egy rögtön, mert akkor teletél volna az, mert majd jöttek volna kérdések, ugye? Mondtam ne írni itt az interneten, mondtam ne beszélj el a Facebookon, ugye? Na most, megint elmondom nektek, ha nem tudjátok elmondani szüleiteknek azt a személyt, ugye, aki bántalmazott, vagy ilyen képeket kér tőletek, vagy ilyesmiket tesz oda titeket nézni,
Ott vannak a telefonszámok, itt vannak a tanárok, itt van a rendőr, itt van a csendőr, itt vagyok én meg Andit átlátogatott a filmületbe a babákat. És van a Facebook oldalunk, Stop Pedofiliei în Satul Mare. Ha nem tudjátok elmondani egy nagyobbnak, vagy egy olyannak, akit ismertek, itt vagyunk még minden üzenetre válaszolunk, és minden üzenetnek segítünk annak, aki elküldi, hogyan beszélje meg a szüleivel, hogyan hozzuk fel ezt a problémát az iskolába, hogyan hozzuk ezt a problémát fel a pszichológusnak, meg a rendőrnek, jó? Igen, de tudod, hogyha szóltál volna még szüleidnek, vagy ha szólnátok ilyen esetben szüleitek biztos megnéznék, hogy ki az, és a saját baráti körükbe lehet letiltatnák a Facebookról. Mert ahogy te tőled olyan képet kér, hidd el nekem, hogy megpróbálja máshol is. Máskor beszélünk róla, és majd lesz egy olyan kis film, amiben majd megmondom, hogy miért tudunk beszélni róla. Secretul. Cu siguranță cu toții ați auzit expresia este secret. Secretele dintotdeauna au fost de două feluri. Secrete bune și secrete rele. Secretele bune sunt acele secrete pe care atunci când le păstrezi, te fac să te simți fericit și vesel. Secretele bune se referă la acele momente când vrei să faci o bucurie cuiva, cum ar fi cadourile sau surprizele. Există însă și secrete rele. Secretele rele apar atunci când un adult sau un copil mai mare te amenință să taci și să nu spui nimănui că te-a lovit sau te-a abuzat sexual. Ascunderea secretelor rele te va face pe tine să te simți trist, vinovat și rușinat. Spune secretele rele. Nu ține cont de amenințările lui. Nu-i lăsa să scape pe cei care ți-au făcut rău. Spune secretele rele părinților, cadrelor didactice, poliției sau jandarmilor. Spune secretele rele la telefon 0261 93 112 116 111. O întreagă echipă de profesioniști așteaptă să te ajute. Sau intră pe pagina noastră de Facebook Stop Pedofilie în Satul Mare și lasă-ne un mesaj. Îți vom răspunde. Vagy otthon következik édesanyának a születésnapja, és akkor az egész család, édesapa, meg mindenki beléd, és azt mondja, mondd el senkinek, ezt titok, csinálunk anyának egy meglepetési bulit. Ilyenkor hogy érzed magad? Jól érzed magad, mert azt mondod, hű, van most valami jobban, segíthetek, ugye? Ettől nem érzed se rosszabbul magad, hanem sőt, még büszke vagy azért, mert fogsz tudni rajta segíteni, és örömet fogod szerezni valakinek. Ez a jó titok. De viszont van a rossz titok. Rossz titok, ugye? Fura neve is. Na most miért rossz? Rossz két dolog miatt. Az első szempont miatt, ami rossz, az azért, mert ha te azért rossz, mert valaki neked valami rosszat csinál, tegyük fel, hogy megverte egy nagyobbik gyerek. Te 5-es vagy is elvert egy 8-os. Mit tudom én, elverted a labdát, kipukasztottad, valami miatt elvert. És azt mondja neked, ha elmondod valakinek, kitekerem a nyakadat, mit tudom én, milyen fenyegetéseket szoktak ők használni, ugye? És akkor az már egy titok, mert nem mondhatom el senki. Szerintetek az jó titok, vagy rossz titok? Rossz titok. Miért? Mert egy, rosszat tett ő veled. 2, te érzed magad rosszul tőle, mert nem lehet elmondani senkinek. Hogyha véletlenül egy kisfiú vagy egy kislány megerőszakol, ugye? Biztos megerőszakol valaki, egy nagyobb gyerek vagy egy felnőtt. Biztos nem azt fogja mondani, hogy most pedig is küldtőcéljen mindenkinek, hanem mit fog mondani? Hallgass, mert ez titok. Ezt nem mondd el senkinek. Szerintetek ez jó titok vagy rossz titok? Rossz titok. Miért? Mert egy, te rosszul éreznéd magad, nem tud
mondani senkinek, ugye? Neked fizikailag és pszichikailag is bántalmat okozok. És a második dolog, tudod, hogy bármikor, hogy az ilyen rossz titkokat nem mondod el a szüleidnek, tanároknak, rendőrnek, csendőrnek, nekünk ott a lapon, hogyha ilyesmi előfordul, azt hidd el nekem, hogy lehet-e azt gondolod gyerek feljel, hogy ó, hát megtörtént. Na most nem mondom el, tegyük fel, hogy kislányról van szó, nem mondom el édesanyámnak, mert ki tudja, mi történik, utána én leszek a hibás, meg én rám fognak szólni, ugye? Meg én fogom szégyelni magam, meg általában ezek úgy szoktak fenyegetőzni, hogy mindenkinek elmondom a faluba, vagy mindenkinek elmondom a barátok közt, hogy mit csináltam neked, vagy mit csináltam nekem, ugye? És ilyenkor szégyeled magad, de nem neked kell szégyelni magad, nem neked kell félni, hanem annak, aki megtette. A bántalmazásokért, a nemi erőszakért, itt vannak a rendőrök, itt vannak a csendőrök, itt vannak a pszichológusok, itt vannak a tanárok, azért vannak itt, hogy segítsenek. Ez tiltja a törvény. És emiatt minden olyan felnőttnek, vagy olyan gyereknek, aki nemi erőszakot használ, vagy megerőszakol egy kislányt, vagy egy kisfiút, ezért büntetni, meg kell legyen büntetve. És a gyámhatóságnak most van egy olyan programja, hogyha véletlenül az ilyen nemi erőszak, ugye? Ha például egy édesapa erőszakol meg egy kislányt, vagy fordítva, vagy édesanyja egy kisfiú. Van egy olyan törvény, ami szerint addig, amíg őtet el nem ítélik, a gyereket kiveszik a családból, és elhelyezik vagy egy rokonhoz, hogyha nincsen rokona, akkor beteszik egy központba, és addig, amíg azt el nem ítélik, és nem kerül börtönbe, addig nem legyen haza. Ez nem rosszból van, mert van olyan, aki félre elmondani, ez mert a saját családjában történik, és minden nap szembesülnie kell, ugye, az apukával. Ezt megértetétek? Biztos? Hány telefonszámról lehet adni telefon? Ugye? 3, az rajta lesz a szólólaton. Kinek kell szólni akkor, amikor ilyesmi történik? Aki tudja, az nem elkezdeni. Mondja te. Kinek szólunk? Igen. Rendőröknek. Rendőröknek? Szülőknek. Szülőknek? Rokonoknak. Rokonok, tanárok. Ugye? Mert mindenki abban, aki meg elbízol. Lehet, hogy nem tudod elmondani a nagyobbnak, lehet, van egy jó barátnőd, elmondod neki. És ha a jó barátnőd, akkor el fogja mondani neked, és együtt mondjátok el szüleiteknek. Az a fontos, hogy nem hallgassatok az ilyen problémáról, jó? Na most, hogy én lássam, hogy milyen jól értettétek. Meghozok nektek egy példát, és ebben be is fejeztük. Ramona, egy 11 éves kislány, ugye? Fürdik. Átjön, édesanyja meg édesapja a legjobb barátja, ugye? Tegyük fel Sanyi bácsi. És leülnek, ugye, mit szoktak este csinálni? Vagy kávéznak, vagy megisznak egy sört. Amivel anyáiknak meg apáiknak dolguk van kint a kertbe, és mivel Sanyiba megbíznak, bent hagyják Sanyit a házba. Ramona fürdik. Édesanyja, édesapja elmegy elrendezni a dolgokat a ház körül, és Sanyi mit csinál? Hát, szép ez a kis Ramona, nem hogy kukistán, hanem rányítja az ajtót. Hoppa, rányítja az ajtót. Tegyük fel, hogy megfontossa Ramonát. Hogyan kéne cselekedjen Ramona? Mit gondoltok? Na jó, ki mondja azt, hogy kiabáljon? Kiabáljon, jó? Második dolog, mit tud csinálni Ramona még? Ha kiabál, elmegyen. Kinek kell szóljon? Szüleimnek. A szülőknek, ugye? Elmondja a szülőknek, mit mond neki? Az igazat. Te elmondanád a szüleidnek az igazat, hogy tegyük fel a szomszéd bácsi, már fontos, akivel nagyon jól egyezik apa? Most őszintén. Hagyjátok a döntsönök. Ügyes, meg tapsoljuk meg, úgyis. Utána szerintetek a szülők mit csináltak Ramonának a szülei? Következő lépés még feljelentették hol? A rendőrségnél. Ugye? Ott a 3 telefonszám, felhívták az egyiket, hogy hamar elmentek a rendőrhöz. Szerintetek jól cselekedtek, vagy nem? Jó. Mit mondtam nektek? A rossz cselekedők, ugye ezek a pedofilok, mit csinálnak? Minden áron megpróbálnak, nem a ti bőrötök alá bújnak először, hanem szüleitek bőre alá, ugye? Összebarátkoznak, összehaverkednek, addig, amíg megbíznak bennük. És utána
nem megtörténik az, ami történik. Ne felejtsétek el, 3 telefonszám van, 116, 111 az az egyik, a második a 112 és a harmadik az 0261983. Szórólapokra rá vannak írva. Itt a rendőrbácsi, itt a csendőr, ott a Facebook oldalon. Nyugodtan is várnak titeket, hogy ott lehetek. Ott több mindent tudtok megtudni. Mik a jogaitok, hogyan lehet ellenük, milyen módszereket alkalmazatok, ugye? Milyen telefonszámokat hívjatok, majd meg fogjátok látni, hogy nem csak itt Károly környékén, hanem már az egész megyében ott van a projekt. És reméljük, még nem azt szeretjük, nem azt akarjuk mondani nektek, hogy veletek megtörténik, de nem lehet tudni, mert ez az élet hosszú. És akkor, amikor megtörténik, akkor tudjátok, hogy hogy kell cselekedni, és tudjátok azt, hogy ilyenkor itt van egy egész csapat, aki rajtatok akar segíteni. És ugyanúgy elmondom a tanároknak is, hogyha véletlenül észrevesznek bizonyos viselkedési változást egy gyereknek. Nem biztos az, hogy megerőszakolták, de lehet valami nem bántalmazásban volt része. Már nem figyel oda órán. Lehet, hogy egy nagyon jó gyerek volt, most már meg elkezd kicsampongni. Vagy kicsampongott is most már nagyon nyugodt, ugye? Van úgy, hogy eddig nem felesel, de most már nagyon felesel. Olyan szavakat használ a szavaiba, ami nem normálisak az ő korosztályához, ugye? Mert nem normális, hogy nincs honnan tudjon, tegyük fel nemi szerveknek a neveit, hogy csak otthonról hallhattak, vagy hogyha mutogatta valaki neki, vagy elmondta neki. Akkor van ez a rövid szám, a 0261983-ot. Önök is bármikor bátran segítséget tudnak kérni. Inkább előzzük meg, és inkább legyen egy olyan, hogy alarma falsa, hogy egy hamis felkiáltó dolog, mint hogy ténylegesen megtörténjen, mert akkor, hogyha az a gyerek véletlenül találkozik a rendőrrel, vagy találkozik a csendőrrel az utcán, és elmondja neki, hát szóltam én valahogy a tanítónéninek, vagy szóltam én valahogy az igazgatónak, vagy szóltam én valahogy édesanyának, mikor ezt az egészet feldolgozzák. Ugye van az anketta szociál, ott a gyerek egy pszichológusa, meg egy kriminalisztika rendőrrel, kriminalista rendőrrel szemtől szemben mondja, hogy pontosan a lépéseket, ahogy történt, akkor majd olyan is előfordulhat, hogy önöket is felhívják, és megkérdik, hogy ha szólt neked az a gyerek, akkor te miért nem tettél sem. Az, hogyha hallgatunk egy titokról, ugyanúgy felnőtt, ugyanúgy gyerek, ugyanúgy bűnösségvé tesz engemet, mint az elkövetőt. Ezt ne felejtsétek el. Kérdések? Kinek van kérdés? A témához függően. Bátran. És ha egy gyereket bántalmaznak, elmondja a szüleinek vagy barátjának, és nem hisznek neki? Ezt és már mondtuk mi is több helyen. 80, ez megvan, ezt a kutatók felmérték. Egy gyerek nem erőszak esetén, ugye? Egy erőszak esetén sose hazudik. És az, aki neked nem hiszi el, ha nem hiszi el a szülei, nem hisznek neked a szülei, nem hisznek a tanárok, itt vannak a rendőrök, meg a csendőrök, ugye 100 idegen jön, de hidd el nekem, hogy hinni fognak neked, hogy eljössz oda a lapra, én meg addig biztos fogunk neked hinni, és elkövetünk mindent azt, hogy bebizonyítsuk azt, hogy igazad. Jó? Más kérdés? Fiúk? Semmi kérdés? Tanárok között semmi kérdés? Igazadó? Én szeretném megköszönni. Kérdésem az nem olyan, mert nekem tökéletesen érthető volt. Nagyon sok témán mosolyogtatok. De ez egyáltalán nem mosolyogni való, mert nagyon sok ilyen beteg ember, legyen az férfi vagy nő, létezik és szaladgál az utcán. Innen talán értik az újbővelyek is, hogy miért nem vagyunk hajlandóak csak ott kicedni őket, ahol megegyeztünk a szüleikkel, és nem máshol. Mert bármikor bárkivel megtörténhet, a gyerekek, nagyon sok gyerek egyszerűen eltűnik, és nem találják meg utána soha. Mint ahogy kezdte a hölgy a kislány esetével, akit aztán holtan találtak. Még azt is tudjátok, hogy ha egy ilyen beteg embernek az eszébe azzal, hogy minket megerőszakoljon, kutatások bemutatták, hogy ha nem találják meg a gyermeket 3 órán belül az eltűnése után, 75% az, hogy holtan találják meg őket. De neki 3 órára van szüksége ahhoz, hogy eldöntse, hogy mégis hogyan cselekedjen tovább. Ha mi itt most felnőttek vagyunk, és kérdezni nem mehetetek. Azon a Facebook oldalon álljatok meg és kérdezősködjetek, ha van kérdésetek.
Nem hiszem, hogy nem lett volna több kérdésetek, csak itt a többség előtt szégyelitek költeni talán. De egész nyugodtan. Ott név nélkül kérdezhetsz bármit és választhatsz kapni rá. Aż pracę mógł myśli do mnie, a po spadku jest